minden egyes köcsökbe rebbetok ki majd nekem moszom majd itt szépen sorjában, majd az összeket innen lesz kupára, hogy nem is érdekelnek, mert a fejembe már tesztosztáron passzul, mint a kékekben. Hihihi, hát körözzetek buzi kékek, én akkor is lelépek előletek, hogy hallgassátok a szövegem, hogy én miért faszér is lettem én ilyen gyilkos. A gyilkos a szövegek téged is szétszednek, lettem, ha hallgatod a lemezemet. Hidd el nekem, hogy ez düböljön, tiszta torok lesz is, tiszta lesz a tüdőm is. Én mindent próbálok elsorolni, mindig egy tuszra, de senki se érdekel, tehát akivel nincs a tuszra, ezt tudom neki, tartjuk a faszomat, hogy inkább elmondom neki, hogy szátmányt legyen a végére. Hogy legyen benne minden egy buzik köcsőnek a véleménye. Hát én elmondanék, én ezt tudják, hogy kibaszottos dolgot. De az, hogy én miért lettem az a telepi gangster, én régen nem vágom. Rám ragasztották a nevet, hogy Kenny, pedig minden egyes repszersző felveszi, hogy Kenny csapják, a kapusják. Fogadják, hogy szereti a nőivel a poszokat látogatni el. Én is látogatom, megszerzem tetszellent. Én nálam is így megy, hogy mindenütt ez legyen nekem, ez lett a végzetem.